Terence Hill, Újréti László. Lovas a sötétben. Első rész. Francesca Cavallin, Kovács Patrícia. Barbara Livi, Bánfalvi Eszter. Marta Gastini, Csuba Bori. Mimmo Mignemi, Faragó András. Marcello Mazzarella, Ince József. Luciano De Luca, Barabás Kis Zoltán. Manuela Gatti, Bertalan Ági. További magyar hangok: Perlaki István, Tóth András, Simon Kornél, Alberti Zsófia, Szatori Dávid, Rancsó Dezső, Naszladi Éva, Rosta Sándor. Zene Pino Donaggio. Fényképezte Claudio Sabatini. A forgatókönyvet Alessandro Iacchia ötletéből Salvatore Basile, Francesco Balletta, Paolo Logli és Alessandro Pondi írta. Rendezte Salvatore Basile. Arezui díjugrató nagydíj 1998. El sem hiszed, mennyire izgulok. Várj, segítek. Köszi. Nem gondoltam, hogy eljössz. Egész éjjel nem aludtam. Tehát helyesled. Nem. Ilyen áron nem lehet megszerezni a győzelmet. Nem erre tanítottalak mindig. Ha így versenyzel, romba döntöd, amit egy éven át felépítettünk. Eldöntöttem, és vállalom a felelősséget. A Montidoro versenyzője menjen bemelegíteni. Fabrizio, nézz a szemembe. Mit akarsz valójában? Többet, mint csak lovagolni. Győzni akarok. A következő versenyző Fabrizio Botello, Brando nevű lován, a Montidoro versenyistálóból. A versenyző az 1998-as Arezui díjugrató verseny nagy esélyese. Indul Fabrizio Botello, Brando nevű lován. Tizenegy évvel később.
siess, mert jön az őr. Tegyétek le is, Tűnés. Vigyázz, nekünk nincs veszteni valónk. Igazán? Nincs veszteni valótok? Tessék, lőj! Rajta? Lőj! Tedd meg nekem ezt a szívességet, lőj! Hagyd ezt a dilist, húzzunk el! Tűnjünk már el, nyomás! Gyerünk innen! Te itt éjjel őrködsz egy autóbontóban. Szeretem ezt a munkát. Pedig egy versenyistáló tulajdonosa vagy. És meddig maradsz? Ameddig muszáj. Az túl sok? Nincs mese, muszáj mennem. Az istálót eladják, alá kell írnom. Figyelj, Rocco! Elítéltek gondatlanságból okozott emberölésért, mégis ide vettelek. Azt már megköszöntem. 1 hét, vagy kirúglak. És nem hiszem, hogy találsz még egy ilyet, mint én. Don Abbondio hazafelé menet találkozik Don Rodrigo katonáival. Gyerekek, csöndet! Na jól van, ebből elég volt. Akkor inkább feleltetni fogok. Lássuk csak. Ki jön felelni, mondjuk. Serena Botello. Na ezt figyeljétek. Na. Rajta, szépségem, mutasd meg, ki vagy. Gyerünk már. Nos, Serena? Nem tudja. Beszélj Don Abbondióról. Ha tudná, ki az. Igen. Don Abbondio... Don Abbondio egy pap volt. Montidoro versenyistálló.
Ez előleg abból, amit érdemelsz. Tizenegy évig nem adtál életjelet. Szét fogom venni a pofádat. Hiányoztál. Még szép. 100 levelet írtam neked. 100 levelet. Egy választ sem kaptam. Elküldtem neked Serena fényképét. Láttad már őt? Jobb lett volna, ha elfelejtesz. Gyere, van valami, amit látnod kell. Brando. Látja, nem hallja. A kis megsüketés. Saverio messze vagyok. A versenyistáló állatorvosa. Elaltatom. Fabrizio halála után senki sem lovagolt rajta többé. Itt tartottuk az istálóban. De már nem volt önmaga. Brando. Láttad ezt? Tudtam, hogy rád várt. Brando. Én vagyok az. Itt vagyok. Brando, nem a te hibád volt. Én tudom. Te megtetted, amit lehetett. Bátor voltál. Bátor voltál. Hé! Serena, kicsim! A papához jöttél? Brando! Mi az, hogy Brando? Itt a papa, és te Brandót hívod? Tudod, hogy ha lovakat lát, semmi más nem érdekli. Hát akkor bemutatunk neki egy szép galoppot. Rajta, Fabrizio! Megmozdulnál végre? Most jönnek vissza a lovak, te meg csak a hasadat vakargatod, mikor annyi dolog van még. Brando meghalt. Hát legalább nem szenved már. Saverio, szállítasd el mielőbb. Megmondtam, nem akarok idegeneket az istállóban. De hát ő nem idegen. Egy jó barát. Elintézek valamit az irodában, és elmegyek. Most már tudom, ki vagy. Rocco Airone. Hallottam rólad. De nekem idegen vagy. Ne zavarjon senki, amíg dolgozom. Nem tudsz a lábad elé nézni? Lucio, a szív szerelme. Hagyj békén! Lucio! Figyelj csak! Tudod, hogy ez a kis bamba kiszemelt téged magának? Na, hagyjuk a francba. Menjünk. Gyerünk innen. Nem bírom ezt a pasast.
Csak tréner, de úgy viselkedik, mintha övé volna az istáló. Ha meglátod, milyen módszereket használ... Nem fogom látni, nem érdekel. Nem is kell, hogy érdekeljen. Fő, hogy most itt vagyunk mi ketten, mint a régi időkben. Inkább reformáljuk meg az istálót, mintsem, hogy eladják. Ma nem volt időm bevásárolni. Nem sok minden van itthon, de majd kitalálok valamit. Brando. Serena, tessék bevenni. De mama, én... Serena, kérlek, mindjárt megyek. Jobban tettem volna, ha elküldöm neked az iratot. Inkább, mint hogy ide gyere. Patricia asszony. Brando meghalt. Tudom. Számomra már 11 éve. A férjemmel együtt. Serena? Édesem, ne sírj. Előbb-utóbb mindenki meghal. Még az aló is. Azt a lovat Brandónak hívták. És édesapám lova volt. Lyukas már. De ideges vagy ma. Carlo. Láttad Brandót meghalni, igaz? Tisztegér, emlékszel rá? Emlékszel, mit mondtak rólunk? Carlo, Montidoro és Rocco Airone. A legyőzhetetlen páros. Miért akarod eladni? Mi más tehetnék? Nem tudok lépést tartani a mai tempóval. Úgy érzem, leköröztek. Van 2 lányod. Értenek a munkához. Igen, persze. Patricia 11 évvel ezelőtt abba hagyta. Még itt lakik, de csak azért, mert nem talált más megoldást. Képzel csak, Rocco, egy fillért nem akart soha a versenyistálóból. A munkájából tartotta el magát, és abból nevelte fel Serenát. De már alig várja, hogy elmehessen innen. Most majd fogja a pénzt, amit az eladásért kap, és vesz egy lakást. Messze innen. Lehetőleg minél messzebb. És Daniela? Daniela hozzáment egy vállalkozóhoz. Ő az, Franco Baracchi. Ő veszi meg a versenyistálót. Nekem is el kell mennem innen, mert csak az útjában volnék. Daniela rávette, hogy pénzt fektessen be az istálóba, és most látni akarja az eredményt. Mostanáig kihúztuk a vendégekkel, akik lovagolni jártak ide. De most gyökeresen megváltozik minden. Úgy lesz, mint a régi időkben. Amikor a Montidoro versenyistálló volt a legnagyobb mindközül. Új csikókat szereztünk. Sokkal olcsóbbak, mint egy telivér, és ha valamelyikből bajnok lesz, a többinek az árát is behozza. Tudjátok, hogy Spitfire 3 évvel ezelőtt 50 000 euróba került? De ha megnyeri a nagy díjat, a hágatással 1 hét alatt bejön az ára. Hiába ez a jövő. A tenyésztés. Jobb, mint gyerekeket pónin körbevezetni. Ő Marcello. Ő nevelt Spitfire-ből bajnokot.
Ismeritek egymást? Rocco, ő Marcello. Már volt szerencsénk. Marcello tavaly győzött Verónában, és idén elviszi a nagydíjat. Ő Dante, a legjobb lovasunk. Jó napot! Ez pedig Spitfire. Szép, ugye? Elég a pihenőből mozgás. Nem valami újító módszer, ahogy az emberekkel bánsz. Ne gondolkodjék, lovagoljon. A gondolkodással csak időt veszít. Elnézést, megérkeztek az új lovak. Hé, megmozdulnál? Mire vársz? Jól van, na. Na, gyere szépen! Ho! Hé, nyughass már! Állj már meg! Állj! Hogy hívják? Ez Rebecca, valójában ajándékban. Ráadásnak, hogy ne kelljen engedniük a másik árából. Jól van már, jól van! Hé! Hé! Nyughass már! Jól van már! Na, vigye be az istálóba! Itt a teát, kicsim. Az a ló megsérült. Biztosan a többi ló rugdosta össze. Legalább az emberek ne vernék. Írd meg a leckédet. Felejtsd el egy kicsit a lovakat. Köszönöm. Én is. Elnézést, hogy ide hívtalak. Ez a helyzet mindenkinek kényelmetlen egy kicsit, de muszáj volt. Gondolom. Végül is csak üzlet. Ne aggódj, aláírom és megyek. Minden elő van készítve. 10 nap múlva aláírjuk a közjegyző előtt. Gyerünk. 10 nap múlva a közjegyző előtt. Hogy 10 nap múlva? Nem maradhatok annyi ideig. Sajnálom, Rocco. A közjegyző azt mondta, hogy volt egy kis bonyodalom. Vissza kell mennem dolgozni. Olyan fontos beosztásban. Rocco, tudom, mit dolgozol. Tudom, hogy éjjel őrve egy autóbontóban. 6 hónap büntetést kaptál, de miért vonultál 11 évre számüzetésbe? Ide hallgass. Jól figyelj rám. Kettőnk közül nekem van okom megsértődni, érted? Most találj magadnak valami elfoglaltságot. És 10 nap múlva azt csinálsz, amit akarsz. Addig is elalhatsz nálam. Hely van bőven. És jó alkalom, hogy megint egy kicsit a lovakkal legyél. A lovakkal végeztem. Világos. Úgy van, ahogy hagytad. Senki sem ült rajta azóta. Miért tartod a szobádban? Ez a legbiztosabb hely, amit ismerek. A régi nyergemet is megőrizted? Még ezt is megőriztem. Fabrizio zubbonya. Mindig is úgy gondoltam, hogy téged illet. Ne írd alá, Rocco. Miért kéne eladnod? Vegyétek vissza te meg Carlo. És minden úgy lesz, mint az előtt. Biztos vagyok. Hagyd abba! És menj aludni. Ki adott neki engedélyt, hogy itt maradjon? Szóval? Én adtam. Patricia, ez az ő otthona is, nem küldhetjük el. Már annyiszor megbeszéltük, Patricia. Tragikus véletlen volt. Az az ember megölte a férjemet. Patricia, ő már megfizetett azért, amit tett. Megfizetett? Ő nem akart rosszat tenni Fabriciónak. De tett! Dopingolta a lovat, és a ló hátán a férjem ült. Én ezt nem tudom elfelejteni, ahogyan te, papa. A te érdeked is, hogy aláírja azt a papírt, hiszen már alig várod, hogy elmehess.
Úgyhogy várd ki türelmesen. És légy kissé diplomatikusabb, mert nem nélkülözheted azt a pénzt. Te meg mit csinálsz? Ott van a szobám. Jó nekem itt. Értem én, a lovakszaga. Hiába is színleled, hogy nem érdekel az istáló. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Az új lovász vagy? Nem. Átutazóban vagyok. Menj aludni. Hoztam neked egy takarót. Köszönöm. De miért alszol a szabadban? Nem félsz? Mitől félnék? Hát, nem is tudom. Olyan sötét van. Te félsz a sötétben? Nem is tudom. Serena, gyere be. Mennem kell. Tartsd magad távol a lányomtól. Figyelj csak, a jövő héten lesz Serena keresztelője. Patriciával örülnénk, ha te lennél a keresztapja. Ha egyszer nem lennék, csak is te rád bíznám a lányomat. Megtudhatnám, mit akartál tőle? Vittem neki takarót. Ki az az ember? Rocco. Nagyapa régi üzlettársa. Akkor ismerte a papát? Igen, de aztán elment, és most azért jött vissza, hogy eladja a részét az istálóból. Akkor legalább elmehetünk innen, és nyugodtan élhetünk. Nyugodtan? Jó éjszakát. Fáradt vagyok, Serena, én is lefekszem. Szia! Szia! Na ezt aztán nem hittem volna, hogy egyszer a volt főnököm lesz a segédem. Már nevet tiszteletlenségnek. Hát változnak az idők. Gyere, nézzük meg, mi lesz ebből. Fölveszem, menj, várj meg a kocsiba, mindjárt jövök. Ó, maradj már! Nyughass! Bízd magaddal! Ez a ló még ingyen sem kell. Állj már meg! Azért, ha már itt van, nézzük meg, mit lehet belőle kihozni. Jó, próbáljuk megülni. De szerintem kár a fáradtságért. Dante! Maradj már nyugton! Nyergelt fel ezt a bolond lovat. Nem, én fel nem ülök rá. Na, elég legyen már! Ó! Na meglátjuk, erre hallgat-e. Büdös dög, nesze! Jaj, ne! Nesze! Majd én megmutatom neked! Nesze, te rohadék! Te rohadék! Hé, fogjátok meg! Állítsátok meg! Serena, menj onnan! Istenem! Ne! Várj!
Ez a kanca elmegy innen. Vigyétek be a boxba. Megbízhatatlan. Jó, de mit tegyünk vele? Nem lehet megülni. Küldjük a vágóhídra. Ahogy akarod. Ne! Rebekának azt hiszem jó a vérvonala. Használhatnánk tenyészkancának. Figyelj csak, Irone, azt hiszem nem értettél meg. Itt most én parancsolok, és nem tűrök beleszólást. Nem, várj, tenyészkancaként használt vehetjük. Próbáljuk ki. Igen, Saverio, végezze el a teszteket, jó? Hogy tudjuk, mennyire termékeny. Ez tényleg jó ötlet. És mivel éppen itt van Rocco, ő lesz a felelős azért, hogy a kanca ne okozzon kárt. Én szóltam. Gyere, pihenj egy kicsit. Azt mondják, nem vagy jó semmire. Még csak most hoztál makkot, és ki akarnak dobni. Makkot? Hogy érted azt, hogy makkot? El fogsz késni. Csak mondd meg, hogy érted ezt? Kérlek. Láttál már makkot? Értéktelen semmiségnek látszik, pedig a belsejében élet van. Egy tölgy lehetősége. Csak meg kell várni, amíg kihajt. Ez a kanca például fél az embertől. Veréssel akarták idomítani, és most nem bízik senkiben. Jól tette, hogy fellázadt. Bárcsak én is képes volnék lázadni. Serena? Most jobb lesz, ha elmegyek. Szállj be. Megtudhatnám, mit csináltál oda bent? Üdvözölni akartam Rebekát. Serena, tartsd magad távol a lovaktól. Mama, én csak... Hallgass! Láttam, hogy az apád lezuhant. Nagyapád is egy ló miatt sántult le. Ez veszélyes dolog, fogd már fel! A vita lezárva, érted? Nem, ez így nem megy. Rosszul számoltad ki az elugrás pillanatát. Bemérik a távolságot azzal az elektromos kütyűvel. Ha használják, biztos működik. Lehet. Látod? Itt ugrottál. 20 centiméterre az elugrási ponttól. Ha késlekedve ugrod át az akadályt, már nem tudod behozni. 10 másodpercek vesznek el. Így nem nyered meg a versenyt. Nem nyered meg te, és nem nyerem meg én. Emlékszem, amikor te meg én előre-hátra lépkedtünk, lépésenként mértük ki. Gyerünk újra! Sőt, te még a lélegzeteddel is kimérted. Rajta! 5 lélegzetvétel. Ébresztő mozgás! Mindenki a helyére! Figyelem, figyeljetek, hova üttök! Enyém! Bocsi, nem a tiéd volt. Serena, legközelebb figyelj jobban másokra. Gyerünk rajta! Serena, éppen téged kerestelek. Mi lenne, ha jó alaposan lezuhanyoznál, akkor talán nem lenne istálló szagod. Nyissátok ki! Nyissátok ki, kérlek! Itt nagyon sötét van, kérlek! Nyissátok ki! Kérlek, nyissátok ki! A tanárnő tűnés! Nyissátok ki!
Szerény. Nem küldelek titeket haza, mert annak csak örülnétek. De 3 napra felfüggesztem a kézilabda edzést. Kérjetek tőle bocsánatot. Bocsánatot kérünk. Jól van. Menjetek vissza az osztályba. Ezért még megfizetsz. Ez a Marcello verhetetlen. Tessék, a kenyér. Köszönöm. Egyszer meg kell mondanod az igazat. Mindenkinek meg kell tudnia, hogy valójában mi történt. Mindenkinek. Felejtsd el. Látom, rendbe akarod hozni az életemet. Még szép, ha már így elszúrtad. Rajtam nem segít egy baráti borozás. Igaz is. Csak azt csodálom, hogy nem Dóra sörözőjébe hívtál. Dóra sörözője már legalább 10 éve bezárt. Igen, és miért? Ide járunk, mert az istállónak szerződése van a vendéglővel. Itt jól lehet enni, olcsó. Ami Dórát illeti. Dora. Dora. Hol voltál ilyen rengeteg ideig? Szívem, megjöttél? Add ide. Bemutatom Roccót, egy régi barátomat. Jó estét. Ő pedig Vincenzo. Örvendek. Én is. Megyek a konyhába, egy kicsit késésben vagyunk. Igen. Várlak. Bocsáss meg, mennem kell. Örülök, hogy láttalak. Én is. Most már elmehetünk. Már nem vagyok éhes. Nem mész sehova. De bizony megyek. És ki fizeti ma a vacsoránkat? Na persze, nem csak ezért tartunk, ne félj. Guglielmo, te nekünk fix jövedelem vagy. Ma este nem. Guglielmo, megjött az étvágyam. Guglielmo és én kettőtök ellen. Előétel. Ez igen. Első fogás. Hiába, aki tud, azt tud. Ezt nem hiszem el. Na jó. A köretet majd későbbre hagyjuk. Remélem nem rostásodtál be ezek alatt az évek alatt. Honnan tudhatnám? Na hát. Talán nem. Ez az. Jól van. Na, melyik asztalnál vacsorázunk? Tudsz 2 helyet tenni? Akár 4 helyett is. Ez természetes adottság, vagy a biliárdban is droggal segítesz magadon? Ide hallgass. Nem akarok verekedni. Helyes, jól van. Akkor kerülj el messziről.
Mi van? Viszont láttad a barátodat? És elfogott a nosztalgia? Hm? Saverio. Igen, Marcello. Ellenőrizd az adatokat. Igen, Marcello. Ellenőrzöm az ellenálló képességét, és más teszteket is elvégzek. Drágák, de szükségesek. Ó, jól van. Azt hiszem, még mindig nem érted. A díjugratásra készítünk fel. Mi az a díjugratás? Egy hely, ahol akadályok vannak, a lovak pedig, körbe mennek, és ugranak. Átugorják az akadályokat. Kérlek, hallgass meg. Nem. Előtte hallgass végig, mert úgy látom, nem érted. Az akadályokat a lehető legrövidebb idő alatt kell átugorni. Minden akadály, amelyet nem ugrasz át, 4 büntetőpontot jelent. Régóta csinálom már. Igazán? Akkor bizonyíts be! 3 éve dolgozunk ezen a díjugratáson. Ha nincs itt a fejed, tönkreteszed a munkámat. Úgyhogy most kezd előről, és addig folytasd, amíg el nem éred, amit akarok. Világos? Rajta! Ez a ló fél. Kikerüli az akadályt. Világos. Nem azt mondtad, hogy végeztél a lovakkal? Te meg felhagyhatnál azzal, hogy mindenbe belekotyog, nem igaz? Gyere, menjünk be! Úgy tudom, anyád nem akarja, hogy ide gyere. Anyám nincs itthon. A gazda unokája vagy, tégy, amit akarsz. Te ismerted az apámat, ugye? Igen. Én nem emlékszem rá. Nagyon kicsi voltam, amikor meghalt. Igaz, hogy nagy lovas volt? Mindközül a legjobb. Miért mentél el innen? Mert nem akarom, hogy többé bármi közem is legyen a lovakhoz. A mamám is épp ezt akarja tőlem. Szeretnék felülni rá. Tudsz lovagolni? Nem. Amióta a papám meghalt, a mamám az istálló közelébe se engedett. Pedig én szeretnék megbarátkozni vele. Hogyan tehetném? A lovak nem olyan igényesek, mint mi. Elég, ha vakargatod, és enni meg inni adsz neki. Hé, Guglielmo!
Látogatónk van, Serena. Tudom, ha az anyja visszajön. Ez az, pontosan. Úgyhogy örködj. Rokko, add ide az egyiket, segítek? Hadd csak. Látom, üresek, elnézést. Sántítok, az igaz, de még nem vagyok egészen használhatatlan. Figyelj csak, mondd, milyen érzés volt? Micsoda? Láttalak ma reggel lovagolni. Megsajnáltam szegényt Visztegent odabent bezárva. Kivittem galapozni egy kicsit. Add ide. Add csak ide. Megtöltöm. Mit nem adtam volna érte? A helyedben lettem volna. Patricia! Szervusz! Csak üdvözölni akartalak. Mi van veled? Mintha kerülnél mostanában. Sajnálom, nem érek rá. Azt sem tudom, hol áll a fejem. Beszélni akarok veled. Mikor találkozhatunk? Most nem alkalmas. Sajnálom. Patricia, várj! Hallgass meg! Serena! Visszajött Patricia, visszajött az anyád. Siess haza! Ne arra! Erre gyere, erre! Nézd, én nagyon büszke voltam a férjemre. Tudod miért? Mert ő nem magyarázkodott. Soha senki előtt. Mennem kell. Elnézést. Szia, mama! Szia! Jól ment a munka? Igen, jól ment. Te mit csináltál? Semmit, egész nap tanultam, egy csomó leckém van. Ki sem dugtam itthonról az orromat. Aha. Mondd csak, te azt hiszed, hülye vagyok? Itt nevelkedtem az istálló mellett. Felismerem a mocskot a cipődön. Igazad van, mama, bocsáss meg, de... Semmi de. Én megpróbáltam megértetni veled. De te nem hallgatsz rám. Holnaptól az lesz, amit mondok. Reggeli iskolába mégy, délben bejössz hozzám az irodába, aztán együtt jövünk haza. Így talán nem esel kísértésbe, hogy bemenj a boxba. Mama... Menj, pucold ki a cipődet. Figyelted? Ma eszükbe se jutott, hogy piszkáljanak. Ide hallgass. Mondanom kell valamit. Tudom, milyen fontos neked ez a verseny. De Spitfire-rel problémák vannak. Igazán? És ki mondja? Én mondom. Az a ló fél. Látom, hogy megrémül az akadálytól. Értem. Próbálod kitalálni, mit éreznek a lovak, amikor ugranak, mi? Te félelemnek hívod, én viszont programozott figyelmeztetésnek, hogy nagyobb erővel ugorjanak. Ez minden idomított lónál így van. Különösnek tartom, hogy nem tudod. Hát, én megmondtam. Spitfire előbb vagy utóbb ki fogja kerülni az akadályt. Várj egy kicsit. Tényleg más idők voltak, amikor még te csináltad. Ide nézz. Ebben minden benne van Spitfire-ről. Tüdőkapacitás, szívellenállás, tudom, mikor indul be a tejsavtermelés, és milyen gyors az anyagcseréje. Szóval minden, amit tudni kell. Pontosan.
A félelemnek, amiről beszélsz, nincs semmi nyoma. Annál jobb. Azért köszönöm. Na jó, akkor folytassuk, ahol abba hagytuk. Na, mit mondtam? Ő a tudomány letéteményese. Ő mindent tud. Mindent. Karbonárát készítettem, jó lesz? Nagy adagot kérek, nagyon éhes vagyok. Mi van a nyakadon? Mi történt vele? Semmi. Csak leszakadt egy polc a konyhában. Szóval, hozhatok karbonárát? Igen, köszönöm. Hozom. És amikor már az ágyban voltunk, azt mondja nekem, már a nevére sem emlékszem. Rám néz és azt mondja, választanod kell, vagy én, vagy a lovak. És te másnap leléptél. Dehogy, még azon az éjszakán eljöttem tőle. Gyalog jöttem ide-vissza, 8 kilométert az esőben. Képzelem. Sosem láttam többet. Mit csináljunk? Menjünk aludni? Igen. Hát te... Megint ide kint akarsz éjszakázni. Vigyázok rád, nehogy valami nőszemély megkörnyékezzen. Világos. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Azért jöttem, hogy elvigyelek. Jól van, Rebecca. Jól van, jól van. Jól van. Jó, így. Mit akartál csinálni? A ló nem játékszer. 500 kg-as ujja, és nagyon veszélyes is tud lenni. Ki akartam szabadítani. Kiszabadítani? Emberek között született, szüksége van ránk. Odakint elpusztulna. És itt talán nem? Te is mondtad, hogy verték. Akkor már jobb, ha megszöktetem. És azután, ha megszöktetted, hová mégy? Nem rólam van szó. És ez? Nem a te dolgod, add ide! Nem. Hová indultál? Azt mondtam, add ide! Nem adom oda. De igen! Ez mindenhol mit? Bocsáss meg. Rajta, csináld még egyszer. Üsd meg nyugodtan. Tele vagy tűvel, és nem tudod kiadni. Ez az oka, hogy Rebecca maga is fellázadt. Ráragadt a dühöd. A lovak olyanok, mint a szivacs, mindent magukba szívnak. A dühöt, a tiszteletet, a szeretetet. Nézd meg, Rebecca, nézd meg! Látod a szemét? Tiszta. És tudod miért? Mert tiszta a szíve. Neked is így kell közelítened hozzá. Tiszta szemmel és tiszta szívvel. Próbáld megsimogatni. Rajta.
Ha te ideges vagy, ő is ideges. Ha te szenvedsz, ő is szenved. Eredj haza. Az ő életét is tönkre teszed? Te teszed tönkre. Megfojtod a félelmeiddel. Hogy van mersed ítélkezni? Tudom, az én hibám volt. Erre csak azon töprengek. Miért nem én haltam meg aznap Fabrizio helyett? Én megmondom miért. Mert ő ült azon a lovon. Nem te. Nézd, kicsim. Nézd, milyen bátor a papa. Na, Rocco, milyen volt? Guglielmo, emeld az akadályt. Tedd fel 1,70 méter. Annál magasabbra már nem is lehet. Menj. Nem fog sikerülni. Nem vagyok képes rá. Próbáld meg. Nem fog menni. Azért próbáld meg. Mondtam, hogy túl magas. Nem túl magas. Te vagy túlságosan feszült. Ne gondolj arra, hogy túl magas az akadály. Ne az eredményre gondolj. Csak bízz a lovadban, Brandóban. És hagyd, hogy vigyen. Rajta. Játszottál az életével. És ezt soha nem bocsátom meg. Figyeld, hogy mikor kell elugranod! Megint rossz pillanatban, koncentrálj! Nem látok semmi fejlődést. Majd látsz, nyugalom. Hát nagyon remélem. Nem fogsz csalódni. Jó napot mindenkinek! Ne lődözzük el a töltényeinket, amikor itt a konkurencia. Hogy mennek itt a dolgok? Igyekszünk felvenni a versenyt a Gamberale versenyistállóval. Nos, jó kezekben vannak. Marcello Ciano ma már hírességnek számít, még Olaszországon kívül is. Rocco Airone. Na hát, visszajöttél? Alá kell írnom, hogy eladom a részemet. Aztán elmegyek. Lejárt az eltiltásod? Igen. És megint dolgozni fogsz? Nem, lezártam. A magunk fajták sosem szokták lezárni. Túl sok minden köt ide minket. Nyughass! Hát ez meg kicsoda? Nyughass már! Kényszerzubbony kellene húzni rá. Fedeztetni fogjuk. Igaz is, barátom, nincs egy hozzáillő bolond lova. Serena, Mármint én? látszik másik Serenát is.
Azért megbuktatni nem fog. Én esélyesedek. No csak. Hogy lehet az, hogy még sosem beszélgettünk? Megbeszéltük, hogy találkozunk. Nem tudom. Gyere, sétáljunk egyet. Jól van. Mit akarod? Ez nem semmi. Rendben, akkor holnap. Szia! Tessék, ez Serena iskolája. Most elégedett vagy? Te nem szántad rá magad. Így aztán nekem kellett megtennem az első lépést. Indíts be a botort. Várj egy pillanatig. Hé, nézzétek, ki van itt. Nem úgy volt, hogy a suliból egyenest húzol haza? Várj. Várj. Csak úgy bűz lesz. A múltkor tiszta pirosban volt, most meg kifadt. Hagyjátok békét! Fogalma sincs a színharmóniáról, rossz ránézni. Maradj már! Hagyjátok abba, elég legyen! Hagyjátok! Te ne avatkozz bele, már megtetted, amit kellett. Megbeszélted velük? Nem, dehogy! Semmi közöm hozzájuk! Maradj már! Csak nem gondoltad, hogy tetszel neki? Ilyen hülye vagy. Na gyerünk innen, menjünk. Ne szólj bele! Szállalmas. Mosakodj meg! Mit csinálsz? Meghalhattál volna. Talán jobb lenne. Nem szabad ezt mondanod. Soha. Értetted? Miért nem veszel hátizsákot, amilyen a többinek van? Azért, mert rögtön ellopják. És akkor megint hazudoznom kell a mamámnak. Én szerintem jobb, ha föl sem veszed, amikor provokálnak. Ha ugrom, annál rosszabb. Én is tudom, hogy csak is... Akkor élhetem túl, hogyha átlátszóvá válok. Miért akarsz átlátszóvá válni? Hogy eltűnjek. Most bocsáss meg, de a mamám vár rám. Serena! Ezt elejtetted. Olvastad, mit írtam rá? Igen. Nagyon fájdalmas, és bármit megadnék, ha elmagyarázhatnám. A mamám azt mondja, hogy kerüljelek. Nem tudom miért. Az ő helyében én is ezt mondanám. Most menj, mert vár téged. Az anyja a hibás, aki üvegbúra alatt tartja. Nem, én vagyok a hibás. Persze, te vagy a hibás. Te vagy a hibás, mindig te vagy a hibás. Ha jönnek a marslakók, a te hibád lesz. Ha élne az apja, minden más volna. De hogy az apja nem él, az én hibám. Nem tudom felfogni. Hogy voltál képes így összekoszolni a pulóveredet egy rajzórán? Már mondtam, mama, véletlen volt. Felborult egy tintás üveg, és ennyi. Szóval ennyi. Na, várj, maradj. Gyere velem.
Bemenjünk az irodába, aztán keresünk neked egy üzletben egy új pulóvert. Mama, nekem nem kell új pulóver. Sajnálom, Serena. Lehet, hogy tegnap kicsit túlzásba vittem. Csak aggodalomból tettem. A mamád vagyok. Anyád tudja, hogy itt vagy? Nem. Akkor magadra hagylak. Nem vállalom a felelősséget. Várj csak! Kérlek, segíts fel rá. Nem lehet felülni egy lóra, amelyet az imént vakartak meg, és csak most evett. Pihennie kell. Akkor mit tegyek? Nem tudom. Beszélj hozzá. Hogy? Ha nem beszélgettek, hogy ismeritek meg egymást? Rajta. Hogy vagy? Válaszolt? Nem. Hát persze, buta kérdés volt. Hová mész? Haza, mert kicsúfolsz. Serena, Rebecca érti, ha csak fecsegni akarsz. Ha bennem nem bízol, az nem számít. De ő benne bíznod kell. A ló a szeretetét bizalommal fejezi ki. A múltkor mindenki elől elmenekült, de aztán előtted megállt, csak előtted. Nem bízott senkiben, csak benned. Rebecca. Elfogadsz barátnődnek? Én félek. Mindentől. Főleg a sötéttől. Félek, hogy hibázok, akármit csinálok. Félek, hogy nem tetszem senkinek. Anyám szerette a lovakat. De mióta az apám meghalt, rájuk sem bír nézni. Eldugta a fotóit. Szenvedett tőlük. Elloptam az egyik fotót. Az apám van rajta. A lova. És még én is. Egész kicsi voltam. De a képen nem félek. Amikor először megláttalak, éreztem, hogy félsz. Tudtam, mit érezhettél, mi alatt vertek, pedig te csak szabad akartál lenni. És most arra gondoltam, talán segíthetnél nekem, hogy megváltozzak. Bátorságot önthetnél belém. Most már mindent tudsz. Nem akarok többé félni. Segítesz nekem?
Hát akkor halljuk. Beszélsz nekünk Dona Bondióról? Ezt így kell megcsinálni. Szerintem. Látod? Ezt honnan tudtad? Drágám, hogy fogsz vele vizsgázni? Csönd legyen! Mi az, amit egyáltalán tudunk? Abszolút nem érdekel. Látod, ha ideírod, akkor kijön. Manzoni szerint Dona Bondio nem bátor. Félénknek tartja. De valamennyiünkben van félelem. A félelem még nem a gyöngesség jele. Az a gyönge, aki megtorpan. Az, aki nem meri megragadni az alkalmat. Az a gyönge, akit a félelem nem enged élni. Fejlődik, nem? Igen, de milyen áron? Könnyebb elérni a sikert, ha a rövid utat választják. Ha beszennyezik a kezüket, csak hogy győzzenek. Az igazi siker azonban az lesz, ha beér a célba, a szenvedély és a fáradtság örömével. Derékló vagy Spitfire, derékló. Jól van, jól. Rocco szerint Spitfire bámulatosan nagyot fejlődött. Igen, nagyon jól halad. Na és azt a duzzanatot az előső sípcsontja felett nem tartott furcsán? Nem tudom, miről beszélsz. Annál jobb. Mi között hozzá? Semmi, csak aggódom a ló egészsége miatt. Előfordul, hogy azért, hogy átugorja az akadályt. Pont te beszélsz? Engem még sohasem zártak ki versenyből, nem úgy, mint téged. Tudom, hogy terpentin injekciókat adatsz be Spitfire-nek a bőre alá. Na és? Így a sípcsont felett begyullad, és nagy fájdalmat érez, ha érinti az akadályt. Hiszen mindenki ezt csinálja. Ha megtanulja, hogy fáj neki, ha hozzáér a rúthoz, legközelebb vigyáz, és magasabbra ugrik. Növelem a teljesítményét, és Spitfire díjat nyer nekem. Igen, csak hogy fél, és szenved. Nos, ha ez annyira felháborít, emlékeztetlek, hogy Brando a lovasával együtt összetörte magát, mert doppingoltad. Az én lovasom viszont még él. Marcel, azt hiszem, túl kemény voltál vele. Mi ez, már nem bízol benne? Nem erről van szó. De azok az injekciók valóban fájdalmat okoznak, és ezért... Hagyd abba! Az apám szíjjal vert, ha hibáztam. Így nevelt belőlem győztest. Rocco! Megtettem mindent, amit mondtál. Megvakartam, megetettem, beszéltem hozzá. Most már hadd üljek rá. Gratulálok. Ha nem tanítasz meg... Nem áll módonban, hogy bárkit is megtanítsak. Akkor egyedül csinálom. Mi az? Épp olyan önfejű vagy, mint az apád.
Akkor? Tiszta szem és tiszta szív. Ez azt jelenti, hogy felülhetek? Igen. Köszönöm. Felkészültél? Igen. Hú, Na, milyen? nem is képzeltem, hogy ennyire jó érzés. Jól van. És most mit csináljak? Maradj csak ott. A nyeregben. Meddig kell bezárva lennie odabent? Míg hozzá nem nő a nyereghez. Biztos. Így mondják az öreg cowboyok. Már értem. Érted már? Az öreg cowboyok. Meddig rostakolunk még itt? Hát, épp csak addig még inget váltok. Bemegyek a városba egy kis benzinért, beugrom a vasüzletbe egy új reszelőért Rebeka patájához, felhajtok egy kávét, és már is itt vagyok. Már értem, miért mondja Rebeka, hogy unatkozik. Látod, hogy már milyen jól értesz az ő nyelvét? Igen. És tudod, mire vágyik? Nem. Mire? Biztos, hogy tudok egyedül lovagolni? Egyedül? És Rebeka? Ő bízik benned, és te bízol benne. Jól van. Most mit tegyek? Menj lassan, nyugodtan, érted? Igen, értem. Várj. Amint úgy érzed, hogy kezd erős lenni, vedd fel. Ha erős lesz felvenni... Ha úgy érzed, hogy Rebeka kezd felgyorsulni, akkor vágtázni készül. Erre mondjuk, hogy erős. Jól van, értem. Várj. Akkor te tartsd meg a szárakat. És ő megint lassít, Rebeka. Ilyenkor mondjuk, hogy felvesz. Ó, rendben, ezt meg fogom tudni csinálni. Serena. Semmi hirtelen ötlet. Megígéred? Megígérem. Itt vagyok és figyellek. Jól van. Rajta! Indulj már! Jó, csak így tovább. Nyugodtan. Gyerünk! Gyerünk! Gyerünk, gyerünk! Serena! Vedd fel! Vedd már fel! Állj meg! Gyorsabban! Serena, vedd fel! Serena! Serena! Ja! Ja! Nem csináltam semmi rosszat. Nem kell így aggódnod. Gyönyörű szép volt. Nem álltad a szavadat.
Itt a történet vége. De én éreztem Rebekát. Azt tettem, amit mondtál. Ne hazudj. Ne hazudj nekem többé. Hazamegyünk. Még jó, hogy hamarosan aláírom és megyek. Túl messzire mentem Szerénával. Nem kellett volna hagynom, hogy idáig jusson a dolog. Kettőtök közül te félsz jobban. Láttad, hogy átugratta a rönköt? Életében először ült lovon. A vérépen van, én mondom. Erre te ahelyett, hogy folytatnád, elszöksz. Szökjél csak, megszökjél. De Szerénának szüksége van rád. Te is tudod. Én megmondtam neki világosan. És ő megértett. Ne! Hagyják! Kérlek, ne! Hová mész? Be sem fejezted a játszmát. Hé, hagyd abba, ez fáj. Hozzá nem mer érni többet. Nagyon fáj. Nagyon fáj. Erezd el! Nem történt semmi baj. Köszönöm. Annak idején senkinek nem engedted volna, hogy így bánjon veled. Nagyon sok minden történt azóta. Jól állt az a ruha. Illett a szemedhez. Akkor más voltam. A mai szemem már nem illik ahhoz a ruhához. Jól van. Tehát a fogalmazás címe a természetben nincs semmi fölösleges. Melléd ülhetek? Otthon hagytam a szótáramat. Köszönöm. Nem mindennapi ló lesz, garantálom. Az lehet, de az ára nagyon magas. Úgy is mondhatnám, hogy túlzás. Mozgásban kéne látni. Még nagyon fiatal, de már kaptam rá jó ajánlatokat. Ha nem kell, mondjátok meg. Rocco, vess rá egy pillantást. Biztos akarok benne lenni, hogy nekünk való. Kérlek. Befejezzük végre ezt a komédiát, vagy délig itt szórakozunk? Lehet, hogy van egy kis törés a sajkacsontján. Értem, hogy fontos akarsz lenni, de túllőttél a célon. Hát, elég lenne egy pillantást vetni a röntgenképre.
Az eladó nyilván magával hozta. Elnézést, magánál van a röntgenfelvétel? Ami azt illeti... Akkor készítse el. Vagy mi fogjuk elkészíteni. Bizony. Találgatott és bejött neki. Jól tette, mert ráfizetett volna a férjem. És te is jól jártál, mert te is itt dolgozol. És azt a nagy díjat meg kell nyernünk. Szervusz. Kerestél? Igen, hogy megköszönjem. Nincs mit. Tényleg el van törve. Itt van. A patája alatt. Kicsi, de nagyon veszélyes. Sok pénzt spóroltál nekünk. Elnézést. Telefonált a közjegyző. Holnap lesz az aláírás. Most térjünk át az eladófél aláírásaira. Köszönöm. Jól van. Nos, 6 hónapig meg lesz a közjegyzői okirat. Addig megszerezzük a bankkölcsönt. Végre aláírtad. Úgyhogy ideje lelépned innen. Mi nem szeretjük a magadfajtát. Rongálod a tekintélyemet. Vigyázz, hogy te ne rongáld meg nagyon. Alig, hanem jó tanácsokkal is el akarsz látni. Úgy van, pontosan. Hagyj fel az injekciókkal. Lehet, hogy pillanatnyilag jobban ugrik, de hosszú távon tönkreteszed. De ez neked nem számít, igaz? Meg kell nyernem azt a versenyt. Azért fizetnek, hogy győzzek. Méghozzá hamar. Erről szól a sport. És az egyetlen dolog, ami számít. Nem érek rá finomkodni. Nézd messzire. Nincs ennél fontosabb. Nézd túl az akadályon. Nézd messzire. És figyeld közben a szívedet. Mit akarsz valójában? Győzni. A győzelem csak következmény. Mi az, amire leginkább vágysz? Lovagolni. Akkor tedd azt legjobb tudásod szerint, tiszta szemmel, tiszta szívvel, és győzni fogsz. Kiugrott a hüvelykújcsontom. És most mi lesz vele? Helyrehozzuk. A szokásos módon. Nem. Erősen. Biztos vagy benne? Erősebben. Bevált, látod? Tényleg? Köszönöm. Itt az ideje, hogy elmenjek. Mondta neked valaki, hogy elmenj? Nem, de aláírtam, és visszamegyek dolgozni. Szeréna miatt, ugye? Pedig pontosan tudod, hogy most már nem fordulhatsz vissza. Azért, mert haragszol rám, ugye? Nagyon sajnálom, nem fog többé előfordulni, ígérem. Szeréna, ennek semmi köze hozzá. És ha nem mennél el? Aláírtam. Nincs okom, hogy maradjak. Majd találkozunk, ha fél év múlva visszajövök. Szükségem van rád. Amióta itt vagy, nem vagyok magányos. Ezt az egész hetet az izomfejlesztésre szánjuk. A jövő héttől kezdve pedig
Ez még itt van? Miért nem ment el? Törődj inkább a munkáddal. Nem tudom, mi bajod vele, hiszen ingyen dolgozik. Látom, itt akarod kihúzni, míg el nem készül az okirat. A nővéremet és az apámat megfőzheted, de rám ne számíts. Nem engedem, hogy még több kárt okozz. Nem te mondtad, hogy hallani sem akarsz többé a versenyistálóról? Még itt van a nővérem, azon kívül a lányom. És te mit keresel itt? Kérdeztem valamit. Azt mondtad, miután Fabrizio meghalt. Végeztél ezzel a világgal. Akkor mit keresel itt? Itt laksz. Az istálló közvetlen közelében. Lépésnyire a lovaktól. Érzed az abrakszagát. Miért? Miért? Felelj nekem! Miért? Mert ez az otthonom! Mi értelme van ilyenkor lovagolni? Hogy legyőzd a félelmet a sötétségtől. Te szinte semmit sem fogsz látni, de Rebecca igen. A lovak látnak a sötétben. De hogyan tudom irányítani? Elég, ha nyugton maradsz. Rebecca érzi, ha bízol benne. Rajta, megy. Engedd, hogy az ösztöneire bízza magát. Engedd, hadd érezze, mire született. Érezze a szelet, a szagokat. Éledjenek fel az emlékei. Te is úgy fogsz érezni mindent, mint ő. És mostantól egyé váltok. Mindörökre. Jusson eszedbe, Serena, a makk a sötétben a föld alatt bújik meg, miközben azért küzd, hogy tölgyé váljon. Nincs ideje félni. Ezt sose felejtsd el. Köszönöm. Szia! Szia! Vártál? Igen, veled akartam vacsorázni. Az utóbbi időben mindig jókedvű vagy. Csak nem vagy szerelmes. Lehet, hogy kezdek felnőni? Várj, mindjárt jövök. Jól van, de gyere gyorsan. Éhes vagyok. Meglepetés? Ma nincs tanítás. Szülői értekezlet van. Reméljük a legjobbakat. Reméljük. Na és mi lenne, ha kihasználnánk egy kis gyakorlásra? Ilyenkor mindenki látná. Rocco! Daniela hív. Mit akar? Te maradj itt.
Rocco. Megjöttek Rebecca teszt eredményei. Sajnos meddő. Hát, én adtam neki egy lehetőséget. És mivel a döntés az enyém, kimondom, hogy ez a ló mindenre alkalmatlan. Megszabadulunk tőle. Az első pillanatban láttam rajta, de ha aladjuk bifsteknek, hoz valami apró pénzt. Serena határozottan fejlődik. Sokkal élénkebb, szorgalmasabb. Olvass el a legutóbbi dolgozatát. Komolyan meglepett. Miért ez a nagy sietség? Saverio, légy szíves, hagyd abba. Az a kanca vágóhídra megy, eldöntöttem. Na és, most már lássunk munkához, rengeteg dolgunk van. Rebecca nem megy a vágóhídra. Serena, szállj le róla, veszélyes. Tudok lovagolni. Rocco megtanított. Most megmutatom nektek, mit tudok. Mit csinálsz? Azonnal szállj le róla! Veszélyes, Serena! Láttatok már tölgyet? Az a legerősebb fa mindközül. Azt tűri a legjobban az eső és a szél támadásait. Olyan fa, amely védelmez, biztonságot ad. És mégis, mielőtt tölgyé válna, csak egy parányi, védtelen makk. Mi is olyanok vagyunk, mint ez az apró termés, amelyből egyszer tölgy válhat, de egymagában nem sikerülhet neki. Nekem egy ember és egy ló segített. Ők segítettek, hogy megértsem, mivé akarok válni. Ügyes. Még szép. Igazi Montidoro. Ők segítettek, hogy megértsem, mi vagyok és mi voltam mindig is, anélkül, hogy tudtam volna. Arra születtem, hogy lovagoljak, mint az apám. Most már tudom. Lovas vagyok. Ebből elég! Vigyázz, veszélyes lehet. Te vagy veszélyes, ez a te hibád. Ez nem igaz. Én kértem, hogy tanítson meg lovagolni. Ezt te nem érted. Szállj le azonnal a lóról, menj haza és csomagolj, mert hamarosan elmegyünk. Nem, én itt maradok. Roccóval maradok. Akarod tudni, ki ez az ember? Patricia! Légy szíves! Nem, tudja meg az igazságot. Ő miatta halt meg az apád. Nem hiszel nekem? Kérdezd meg őt! Igen. Ez mind igaz. Azon a versenyen az apád lova doppingolva volt. Ezért törte szét az utolsó akadályt. Ezért halt meg. Az én hibámból. És én bíztam benned. Szállj! Nem, én bíztam benned. Állj meg! Nem tudja átugrani! Vedd fel! Serena, vedd fel! Vége az első résznek. Magyar hangok: Újréti László, Kovács Patrícia, Bánfalvi Eszter, Csuha Bori, Faragó